Zoltán Tamás vagyok, rengeteget olvasok és rengeteget beszélek, például most is. Szervusztok, kedves YouTube nézők! Álljál, mert nagyon belecsillog a kukkerem. Sokat gondolkodtam azon, hogy ezt a videót fölvegyem-e, megcsináljam-e és egyáltalán feltöltsem-e. De azt gondolom, hogy egyrészt szakemberként is, másrészt a YouTube-on megjelenő emberként is muszáj, hogy szót ejtsünk ilyesmiről is, és muszáj az is, hogy ne fogjuk be a szánkat, vagy az arcunkat. Nem hoztam most magammal könyveket, tehát nem erről fogok beszélni, viszont a témába vág, hiszen itt történt meg ma velem, én ma konkrétan, képzeljétek el, internetes bántalmazás áldozatává váltam, és először nagyon röhögtem rajta, aztán rájöttem, hogyha ez mondjuk nem velem történik meg, hanem egy tizenéves booktuber kislánnyal, akkor egyrészt a kedvét elveheti, akár az olvasástól is, de a booktuberkedéstől mindenképpen. Másrészt muszáj ezekről beszélnünk. Én ma kaptam egy egészen hosszú hozzászólást az előző videómhoz, ami ma került ki, ez a bizonyos klasszikus hétvége videóm. És töröltem ezt a hozzászólást, mert azt gondolom, hogy ilyenfajta kommunikációnak nincsen helye az én csatornámon, sőt az én környezetemben sincs helye semmiféle ilyesminek. Az erőszak minden formáját igyekszem távol tartani magamtól. És azon is gondolkodtam sokáig, hogy kimondjam-e ennek a bántalmazónak a nevét, vagy legalábbis azt a nevet, amilyen névről ő ezt az üzenetet küldte nekem. Aztán rájöttem, vagy arra jutottam, hogy mivel ő ezt a nevével vállalta, ezért kimondom, Ozsvád Pál Béla néven szerepelő a YouTube-on. Kaptam tőle egy írgalmatlan, hosszú, cirkadalmasan megfogalmazott üzenetet. Ő magát egy 64 éves embernek vallja. Az ember szót, azt én itt most egyelőre idézőjelbe szeretném tenni. Az ostoba gyűlölettől fröcsögve, hát amellett, hogy engem lehordott mindennek, és idézem, magához hasonló youtuberkéket is. Tehát, hogy vannak hozzám hasonló youtuberkék, mert én ezek szerint egy youtuberke vagyok. Hogy ő mennyire haragszik rám, és mi minden gondol rólam. És azzal kezdődött, ami nagyon röhögtem, hogy ő a kezdetektől figyeli az én videóimat, és most már el kell mondania, hogy minden videóm után neki órákig kell gondolkodnia azon, hogy én mit akartam mondani, mit akartam itt hablatyolni. Hát, kedves uram, ja, a legjobb, hogy utána kiderült, hogy ezt az üzenetet szinte szó szerint már korábban elküldte két booktuber társamról tudom, akiknek szintén elküldte. Tehát, hogy ráadásul még csak nem is nekem szó személyesen az ő felgyülen lett traumatikus gyűlölete, hanem úgy tűnik, hogy az emberiséggel van konkrétan baja. És azt hittem, hogy legalább valami konkrét nekem szóló személyesről van szó, és kiderült, hogy nem. Na mindegy. Szóval nem, hadd ne menjek el emellett szó nélkül, hogy ez kimerítette az internetes zaklatás fogalmát. És akkor tudnék neki üzenni, hogy kedves uram, ha úgy gondolja, hogy az én videóim után órákig kell gondolkodni, egyrészt keressen magának olyan csatornát, ahol színvonalas kommunikációt lát és hall, vagy például vehetne valamelyik, nem tudom, bármelyik üzletben ilyen színező könyveket, és azokat színezgethetni, azon nem kell gondolkodni. Vagy ha ragaszkodik a YouTube-hoz unalmában, akkor nézzen kis cicás, kiskutyás videókat, azokon sem kell gondolkodni. Az Isten őrizzen attól, hogy az én videóimon órákon keresztül kell ilyen gondolkodni, mert én hablatyolok értelmetlenül, és egyébként meg kikéri magának, amit mi itt, youtuberkék művelünk kommunikáció gyanánt. Azt is megtudtam, hogy ez a bizonyos élőlény, ő egy pedagógus volt, remélem, hogy csak volt, mert remélem, hogy ilyen kommunikációval már nincs köze fiatalokhoz.
hogyha elfogad tőlem egy tanácsot, már pedig ő egy ilyen hosszú üzenetben engem kioktatott, akkor én csak annyit tanácsolnék, hogy szégyelje magát. De nagyon, nagyon szégyelje magát. Nem akarok itt spirituálisan puffogtatni ilyen szavakat, hogy karma, mert azt gondolom, hogy akiben ennyi ostoba gyűlölet felgyülem lett, ott már van baj. Tehát amögött van egy komoly, komoly trauma. Ezt én tudnám itt elemezni, meg tudnám emlegetni, hogy ki mindenkinek írjon üzeneteket. Most nem szeretném az édesanyját a számra venni, de azt is gondolom, hogy ott azért van egy komoly, komoly probléma, mert hogyha valaki ilyen hangnemben ír 64 évesen, ott azért az édesanyja is hibáztatható, hiszen ott valami nevelési probléma, nekem gyanús. És beszélhetnénk arról, hogy azok, akik megjelennek a YouTube-on, milyen szintű gyűlölet cunamival képesek szembenézni. És akkor mi kapjuk ebből szerintem a legkevesebbet, hiszen az ember azt gondolná, hogy egy booktuber viszonylag kevés ilyen szintű hozzászólást kap, mert az olvasók mégiscsak intelligens embernek mondhatók. Én azért 2,5 hónapja üldögélek itt, és ez nagyon kevés idő, még tudom. Körülbelül 30 videóm van fönn, kicsit több, mint 500 követővel, de én eddig azt tapasztaltam, hogy hihetetlen szeretet vesz körül. És ez természetesen nem nekem szól, nem az én személyemnek szól, hanem valószínűleg annak szól, hogy olyan emberek találnak ide az én csatornámra, akik intelligensek, kulturáltak, szeretnek olvasni, ne adj Isten, szeretnek kommunikálni is. Én kommentet még nem tiltottam, ma volt az első. Aztán utána volt egy, mert ott kicsit belegabajodtunk a Hitler témába, és már én se értettem, hogy Karl Weitól és az apacsoktól hogyan jutottunk Hitlerig. És akkor azt úgy, ahogy van, inkább töröltem, mert nem láttam értelmét, meg nem akartam, hogyha valaki csak úgy hirtelen ránéz erre tehát, hogy a videót nem nézi meg, csak a hozzászólásokat, akkor lehet, hogy ott valami félre érthető. A videóban egy szó sem esett Hitlerről, Karl May Winnetou sorozatát dicsértem, és akkor valaki hozzászólt, hogy Hitler kedvenc írója is Karl May volt. Hitleri is. Egyébként a mai napig 2022-t írunk, Németország legnépszerűbb írója, tehát aki a legtöbbet adott elő, még mindig Karl May. Ez milliókat jelent, több millió olvasót, és abból a több millió olvasóból nem sokan lettek ám diktátorok. Tehát ne próbáljunk itt párhuzamot vonni Karl May és Adolf Hitler között. Már csak azért sem, mert Karl May 1912-ben elhunyt, tehát nem lehetett személyesen hatással Hitlerre. De hagyjuk, mert nem ez a fő téma. Én csak annyit kérek itt hihetetlen, spirituális, mély szeretettel a követőimtől, hogy tartsuk már be itt a tiszteletet, hogyha én megadom nektek a tiszteletet azzal, hogy próbálok itt emberként artikuláltan viselkedni. Tudom, néha elszáll az én agyam is, meg néha lehet, hogy kicsúszik a videóban is egy-két lófütyi a számon, de nem gondolom, hogy én bárkit megbántottam volna itt, de ugyanezt el is várom. Ha te úgy gondolod, hogy a véleményed vagy az olvasási szokásaid eltérnek az enyémtől, lelked rajta, én ennek csak örülök. Nem vagyunk egyformák, van ez az örök sablon. Hála Istennek, most gondolj bele, mindenki olyan lenne, mint én. Vagy mint te. Hol volt a mondatom? Vége. Szóval, hogy az tök jó, hogy nem vagyunk egyformák, és megfogalmazhatod a véleményedet, leírhatod. El is olvasom, reagálok is rá. De ha valaki kijelentő mondatokban ír, és próbálja rám tukmálni, hogy már pedig nem tudom, én hülye vagyok, vagy ilyen-olyan vagyok, mert így olvasok, vagy úgy olvasok, vagy van véleményem bizonyos szerzőkről vagy könyvekről, hát arra nem biztos, hogy nyitott leszek. És ha jól nevelt akarok lenni, akkor csak nem válaszolok rá. Ha éppen nem vagyok olyan hangulatban, hogy jól neveltnek tűnjek, akkor lehet, hogy válaszolok rá. Szoktam mondani, hogy lehet, hogy én egy ilyen bamba cuki zsiráfnak tűnök,
De nézd meg a szavannán az oroszlánokat. Hány félszemű oroszlán sétál a szavannán? Na azok mind egy-egy cuki bamba zsiráffal próbáltak kötözködni. Játékszabályok. Ennyi a játékszabály, tehát én nem szeretném itt magamat sokkal följebb pozícionálni, mint ahol vagyok, de lejjebb sem, és van egy szint, amit szeretnék megtartani itt is, meg az életemben úgy általában véve is. Szóval ilyen ozsvátféle kommunikációktól kíméljetek meg, mert egyrészt ezeket törölni fogom, másrészt ezeket az embereket lehet, hogy a számra veszem. Tehát ha ő úgy gondolja, hogy, és nem csak nekem, mint mondom, tehát onnantól, hogy kiderült, hogy az a baj, hogy nem beszéltem ezt meg azzal a két booktuberrel, akik szintén elárulták, hogy őket is megtalálta ez a véglény. Szóval, hogy onnantól, hogy te mondjuk, kedves Ozsvát úr, és letegezlek, mert nem tartalak feltétlenül intelligens embernek, itt vagy még egyáltalán, eddig tudtad követni? Remélem, hogy igen, és nem kell ezen a videón órákig gondolkodnod, mert ha igen, akkor baj van, akkor lehet, hogy tényleg a te értelmi képességeiddel van baj. Szóval onnantól, hogy te egy nőnemű booktubernek ilyeneket írsz, ott már erősen el kéne gondolkodni. Nem illik ez, nem illik ez. Lehet, hogy te gondolsz magadról valamit, de abból, amit leírtál... Nem ez jön le. Jó. A többieket pedig szeretném arra megkérni, hogyha úgy gondoljátok ti is, hogy az a hablatyolás, ami itt az én számat elhagyja, az titeket arra késztet, hogy a videó megtekintése után órákon át ne aludjatok, hanem ezen gondolkodjatok, akkor két opció van. Írjátok meg nekem, hát ha el tudom magyarázni két összetett mondatban, hogy mire gondoltam, miközben azt a mondatot mondtam. A második opció pedig még egyszerűbb, nem kell engem nézni. Ha? Hogy tehát én nem nézek olyan embereket, vagy olyan műsorokat, amik felidegesítenek, vagy amiket nem értek, vagy amiről úgy gondolom, hogy ehhez én nem vagyok elég intelligens. Ez ilyen tök egyszerű. Mit kell ezen így ezt túl misztifikálni, vagy nem tudom. Engedtessék már meg nekem is például, hogy én a saját szórakoztatásomra, meg úgy tűnik, hogy mások szórakoztatására is itt beszéljek, meg gondolatot, meg eszmét cseréljek másokkal. Nem tetszik? Tessék átmenni, azt nézni a Nóta TV műsorait, azon nem kell hosszan gondolkodni. És ezzel most nem a Nóta TV-t szerettem volna le minősíteni. Ugye? Érthető, amit elmondtam? Ugye igen. Kedves te ott a túloldalon, nagyon remélem, hogy barátok maradunk így az interneten keresztül, és bízom benne, hogy hosszan tudunk még így barátkozni, vagy gondolkodni könyvekről főként, de lehet az élet más dolgairól is, például az internetes zaklatásról, bántalmazásról, meg a stílusokról is lehetne hosszan kommunikálni itt. És akkor most nem mondom, hogyha téged is zaklatott már ez az ember szabású, akkor írd meg itt kommentben, hanem csak annyit kérek, hogyha van erről a témáról gondolatod, ami megosztható és vállalható, és nem argótól fröcsög, akkor oszd meg velünk. Vagy csak gondold át, hogy téged az élet mely területén ér ilyen szintű bántalmazás, vagy olyan beszólás, amiről nem gondolod, hogy jogos például. Elgondolkodtam, hogy én megértettem-e, amit mondtam. Igen, de lehet, hogy én egy ilyen speciális élőlény vagyok, aki megértem azt, amire gondolok. Köszönöm, hogy itt voltál, és köszönöm, hogy meghallgattad ezt a fajta kommunikációmat is. Remélem, hogy nem vettem el a kedvedet a továbbiaktól. És akkor jóban leszünk. Ha nem, akkor ki se tudom mondani? Ha nem, akkor frigyes macskát uszítom reád, és abban nem lesz köszönet. Értve vagyok. Köszönöm, hogy itt voltál, most már próbálj kezdeni magaddal valami pozitívat, és ha nem értetted, amiről itt most beszéltem, akkor kérdezz annak a bizonyos embernek meg ott nagyon boldog, jó éjszakát kívánok, meg március 15-ét, meg hosszú életet,
az ő traumáival együtt is. De ne írogasson másnak. Másnak se, meg nekem se. Nem illik, nem illik, nem illik. Nagyon alja a dolog. Sziasztok! Van egy kis olvasni, hallom, hagyjál már.